Smiley. Kapják az áldást. Enyém, enyém! Tiéd a citános? Aha. Szép! Ez nem az. Én, mert akkor kellett volna jöjjön a többi. De kurva jó. Nagyon komoly. Enyém! Azt hiszem enyém! Megugrották a rekordot. Végettek van, mondtam.
Na ez az enyém. Beszar lett. Ezek voltak az enyémek. Egy sorozat. Ez a miénk, baszki? Leadják a figyelmet a tőlövésre. Egy teleppel. Vagy nem? Ez szerintem a miénk, ez egy zöld gyűlöm. Ez N1-et, D1-et, Ennyi flash volt a... ez nem a miénk, az biztos. Ebben vannak állva. A szememben világítanak. Hát, Szétvaló szó csak mindig ott kéne szerintem. Ez szép volt. Ez meg is meglökött a lila, a recsegőre görgetett lila volt, de nem. Ez a grasszis. Nem az 50-es? Ez nem hiszem, hogy az 50-es. Bazdmeg, hogy lenne? 75-esek inkább. Na ez a miénk volt, ez Hát, biztos, szép hogy volt, a szép miénk volt. volt. Nagyon szép Ilyen volt. homokóra style. Nem tudom, hogy kiért lőtte. Szóval Talán ez a 100-as. Hát fasz, ez nem a miénk. Ez hova megy? Ez kicsit lapos. Na ez P-Max-é lehetett. csillag, figyelj. Olyan kis. Ma nije sreću bio ono nivo tamo. Az, milyen vízhang volt. Ez nem a miénkért, nem. Ott megy szó. Aj, de komoly. Nagyon komoly. Nézd, de. Mi a hangja? Fasz. Fairfly. Süvítenek. Nézd, így kiég a gyert. Retek nem fókuszol. Nézd, áj, Nagyon szép faza, volt. gyönyörű. Szép, csak azt engem van annyira nem zavar. Talán legyen. Egy gyors kis. De gyári, nem? Nem. Nem működik. Normális műsort kérünk. Gyári volt. Aztán ez gyári. Ez nem. Hogy mikor repül? Korát szól. Ez milyen vízhangja van, ezt nem hiszem. Ez semmi nincs itt. Probléma. Hosszú az ez. Megy a másik. Ez a szalutos! Ez leesik, basszus! Ez drangsalut! A földön! A franc egye meg az... Aha. Ez az enyém. Jaj, de szép! Ott van ebből mi lehet tenni? Itt vannak a vulkánok. De Bigfoot ez sokkal... Ez is jó. De ez a kamerán keresztül nem látszik.
Várjál már! Nem mernek oda menni, bazzeg. Hát a vulkállal. Hát de nem lehet közelebb hozni, figyeljen És már. nyújjál hozzá, azt mondta, nem fókuszál. Ott van, úgy jött. A vulkán az ad is. Ez csak film. Ez a lent volt nagyon. Ajjaj, ez Ó. besül! Alacsony. Mi? Azt a mindenit. Az szép. Az a baj, elindult. Csillagágyuk, jó? Valami elindul. A csillagágyuk szépen. Aha. Ó, ez gyönyörű, halljátok, ez nagyon szép. Ez gyönyörű szép. Ez ki amúgy? Ez ki? Nem adja vissza a kamera a Persze, fényét. hogy nem. Ez Ez, ki ez amúgy? szívás. Mindenkié. Ja. Tudja. Hopp, megy. Ó, ez mi ez a pici? Nem tudom. Ah, Az gáz lesz. Ki az az alacsony? Olyan nem kéne. Jézus. Ezek szépek azok a csillagágyuk. Csillagágyuk. Ezek nagyon Nagyon szépek. szépek. Ezek szépek tényleg. De nagyon Ki az a- szépek. Nagyon Azok nem lő, szépek. azok valaki nem megy föl. Hogy röhögik? De hogy röhögik? Eddig Hát nagyon mert szép, ma- basszus. Ez Ez ős szép. csillagágyúja, ez az ős. Szép, nagyon szép. Ez az Nagyon ős szép. csillagágyúja. Ezek tényleg szépek. Ezek nagyon szépek. Hát megint ez a kis gombó. Nagyon szépek. Ez is szép. Kicsi, Igen? 75. Ez 100. Ez nem százas. Úristen! Mi a franc ez? Ez szép volt. Abból ki nem mondják, hogy mikor kijön. Ez szép. Ez Ez voltáj, legalább- ez tuti. Perfellel. Ezek a csillagágyuk, ezek nagyon szépek. Ezek akár nagyon csillagágy, szépek. Ez nagyon-nagyon jó. Ez is szép volt. Ez is nagyon Ez jó. is Hát, szép. Ó, ez nagyon- gyönyörű. Ez nagyon Ez szép. TT flash. Ezek hengeresek voltak, nem? Azok... Ez nagyon- Nem tudom. Ez igen! Ez igen! Hú! Gyönyörű! Ez nagyon szép! Nagyon szép! Crozet volt, ember. Hoppá, ott gáz lesz. Az valaki Nem kicsit alacsony. fókuszált be. Az szép. Gyönyörű. Gyönyörű! Ó, ez igen! Valami besül. Majdnem jó lett. Mi ez a... Jó! Hoppá, hoppá. Ez magától ment szerintem. Ez magától. Megint megy valami. Kicsit az ilyennek szokott lenni. Nem tudom arra. Egy. Neked szokott. A fogak úgy vannak, mint az állat. Ó, ez gyönyörű! Meg a kör alakú az. Woo! Ez biztos nem. Egyébként maguk ilyen fűtér az Ezek majd jó, basszátok meg! Hát hogy a francban nem van 150-es. Mert ez hanyas volt. Mitől potyognak le? Valami nagy megy, figyelj! Hol van? És elfókuszál. Beszélj. Azt Neki. Hát de... Fényes nagyon. Na? Hú! Na itt már van hang azért. az igen. Az igen, jó gyönyörű. Az action. Ez megy, mint az állat. Egyszerűen nem tud ráfókuszálni. De ez gyönyörű. Ezek a méhek. Ezek a méhek?